Én úgy látom, hogy május elején a 4 milliót el fogjuk érni, közel leszünk ahhoz, hogy mindenki, aki regisztrált, megkaphassa az oltást, és akkor a védettségi igazolvánnyal szerintem már lehet újra koncertre menni, meg moziba menni, meg szállodába menni, meg sportrendezvényre lenni. Ez most még várnék ezzel, de szerintem közel vagyunk ahhoz a pillanathoz, amikor a védettségi igazolvánnyal látogatható társadalmi, közösségi események ismét elérhetőek lesznek a számunkra. Ahogy azt az előbb hallhatták, Orbán Viktor miniszterelnök április 9-i, egyébként szokásos rádió nyilatkozatában egyértelművé tette, hogy hamarosan kizárólag védettségi igazolvánnyal, tehát oltási igazolvánnyal mehetünk majd moziba, színházba, sporteseményekre, kulturális rendezvényekre és talán éttermekbe is. Vizsgáljuk meg közelebbről, hogy mennyi értelme van az ilyen oltási igazolványoknak. Itt tartom a kezemben a saját védettségi igazolványomat, tehát oltási igazolványomat, bár én ezt nem kérelmeztem, de megküldték kérés nélkül is postán, hiszen én már korábban átestem a koronavíruson. Ahhoz, hogy lássuk, hogy egyáltalán van-e értelme egy ilyen oltási igazolványnak, mindenek előtt azt kell megvizsgálnunk, hogy ez a vírus honnan származik, hogyan keletkezett, hogy mesterséges-e vagy természetes úton jött létre. Én már az 1 évvel ezelőtt készült videóimban is felvetettem, hogy meglehetősen furcsa egybeesés, hogy a vírus éppen abból a kínai városból, Wuhanból indult el, ahol egy olyan virológiai laboratórium van, ahol többek között a denevérekben megtalálható koronavírusokkal is kísérleteztek, pedig hát a világon is csak néhány ilyen virológiai laboratórium létezik. Donald Trump kormánya pedig nem mellesleg többször is nyilvánosan kimondta, hogy az amerikai hírszerzés bizonyítékokat talált arra vonatkozóan, hogy ez a vírus laboratóriumból származik. És bár közben Trumpot megbuktatták Joe Biden adminisztrációjának döbbenetére, az amerikai hírszerzés vezetői továbbra is kitartanak amellett, hogy ez egy mesterséges eredetű vírus. Az amerikai szenátus hírszerzési bizottságának tegnapi, tehát 2021. április 14-i meghallgatásán Avril Haines, az amerikai hírszerzés vezetője kijelentette, hogy továbbra sem zárják ki, hogy a koronavírus egy wuhani laborból szökött meg, és indult világhódító útjára. És hogy miért fontos mindez? Az elmúlt héten 2 orvossal és egy virológussal beszélgettem, olyanokkal, akik nem akarnak politizálni, ezért nem vállalják a nyilvánosságot sem. Nos, tehát ez a 2 orvos és ez a virológus most azt állítja, hogy számukra egyértelmű, hogy ez a vírus mesterséges, tehát laboratóriumban keletkezett, és ők abból következtetnek mindenre, hogy ez a vírus túl gyorsan mutálódik, instabil a szerkezete, illetve annyira eltérő tüneteket okoz, megtámadja a tüdőt, vagy éppen a szívet, vagy éppen az emésztőrendszert, vagy az idegrendszert, hogy ez is arra utal, hogy egy ilyen instabil, fura szerkezetű és valószínűleg mesterséges vírussal állunk szemben. Ebből következik, hogy hiába oltjuk be akár az egész országot, a mutánsokkal utat tör majd magának ez a vírus. És bár a meleg időjárás megérkeztével nyáron alábbhagy a járvány, ahogy ez tavaly történt, és hogy ezt tavaly előrejeleztem a tavaly tavaszi videóimban, valójában a vírus most is mindenhol ott van, nyáron is ott lesz, csak jóval kevesebb, kisebb tünetet okoz majd egy természetes D-vitaminnal feltöltött szervezetben, ami egészen más, mint télen, amikor tablettákkal próbáljuk a D-vitamint pótolni, főleg, hogy ez sokszor táplálékkiegészítő, és nem is tudjuk, hogy egyáltalán az van-e a tablettában, amit a dobozára írtak. Ugyanakkor ősszel valószínűleg minden oltás ellenére ugyanígy fel fog majd erősödni a koronavírus, és hát az úgynevezett járványhelyzet, bár akkor már vélhetően kevésbé súlyos járványt okoz majd. Ha nekem vagy az én szakértőimnek nem hisznek, akkor figyeljék csak a legfrissebb híreket, amelyek Izraelből érkeznek. Ugye Izrael az az ország, ahol a legmagasabb az úgynevezett átoltottság aránya. A Tel Avivi Egyetem és a Clalit nevű állami egészségügyi szolgáltató vizsgálatában összesen 150 olyan ember adatait elemezték, akikről azután állítottak ki pozitív koronavírus tesztet, hogy beoltották őket.
A kutatás során némiképp meglepő módon azt állapították meg, hogy az oltottak között összesen 8-szor olyan gyakran fordult elő a dél-afrikai variáns, mint azok között, akiket nem oltottak be. Az oltottak tehát ugyanúgy pozitív teszteket tudnak produkálni, ráadásul utat nyitnak a jelenleginél félelmetesebb és veszélyesebb mutánsok előtt, mint amilyen például a dél-afrikai, amely ellen valószínűleg a jelenlegi oltások egyébként nem is adnak kellő védettséget. És az ugyan nyilvánvaló, hogy azok, akik már átestek a víruson, vagy mondjuk beoltották őket, nyilvánvalóan enyhébb tüneteket fognak produkálni, vagy éppen tünetmentesen vészelik át a megfertőződést, de az teljesen nyilvánvaló, és hát ezt mutatják a legfrissebb adatok, hogy attól függetlenül pozitív tesztet tudnak produkálni a beoltottak, tudják terjeszteni a vírust, tehát a vírus terjedése szempontjából ennek a védettségigazolványnak, vagy más néven oltási igazolványnak semmi értelme. És ezt támasztja alá a tömeges pécsváradi tesztelés is, amely a következő eredményeket mutatta. Az elvégzett tesztek fele pozitív lett, és több olyan embernek is pozitív lett a tesztje, akik már mindkét oltást megkapták, emellett olyan fertőzöttet is találtak, aki decemberben kórházban volt a koronavírus miatt. A pécsváradi polgármester hangsúlyozta, a beoltott, de mégis megfertőződött emberek közül senkinek sem voltak tünetei, csak a teszt mutatta ki, hogy hordozzák a vírust. Ez a helyzet egyenlőre, csak hogy ahogy nő az oltottak aránya, úgy törhet utat akár a dél-afrikai, akár a brazíliai, vagy bármilyen más mutáns Magyarországon is, olyanok, amelyek majd újabb, komolyabb megbetegedéseket tudnak okozni, akár az oltottak, vagy akár a korábbi koronavírus változatokon átesettek esetében is. Ráadásul ez a védettségi igazolvány, vagy más néven oltási igazolvány, ez csak rövid ideig érvényes bármilyen esetben. Ugye az én esetemben május 5-ig érvényes, az azt jelenti, hogy teljesen fölöslegesen nyomták ki egyenlőre ezt az igazolványt, hiszen semmire sem mentem vele. Ugyanakkor más probléma is van, hiszen az előbb éppen azt bizonyítottam, hogy a vírus terjedése szempontjából sincs jelentősége az oltási igazolványnak. Mire lehet tehát még jó egy ilyen oltási igazolvány? Itt van rajta például egy QR kód. Ugye mi az a QR kód? Ez egy géppel leolvasható kétdimenziós vonalkód, amelyben nagyon sok információt el lehet rejteni. Kína például, amelyet nyugati egészségügyi szervezetek, illetve kormányok példaként állítottak már a világ elé, hogy milyen jól kezelte a koronavírus járványhelyzetet, már össze is kötötte a koronavírus nyomonkövetési programját az úgynevezett társadalmi kreditrendszerével. És hogy mit is jelent ez valójában a valóságban? The idea that this could, for example, be used for totalitarian social monitoring, well, this has now become a reality in China. The local government of China's Jiangsu province has launched a new social control system that combines the CCP's health code program with the regime's social credit system to create what they're calling a, quote, civilization code. This new system gives people a civilization score, which ranks them into different levels. And this level is then used by the government to judge who gets priority or who should be subjected to restrictions or punishments. Mi az a társadalmi kreditrendszer? Ez egy internetes tevékenységekhez, vásárlási előzményekhez és általános magatartáshoz kapcsolódó központosított adatbázis, amely az állampolgárokat számos kisebb szabálysértésért, vagy egészen apró, sokszor érthetetlen tettekért bünteti, beleértve azt, hogyha valaki rosszul vezet, ha dohányzik a vonaton, ha túl sok videójátékot vásárol, vagy ha például túl sok egészségtelen ételt vesz a boltban, hogyha túl sok alkoholt vásárol, ha felhívja egy alacsony társadalmi kreditponttal rendelkező barátját, hogyha van olyan online ismerőse, akinek alacsony társadalmi kreditpontszáma van, hogyha hamis híreket posztol online, interneten, hogyha illetéktelen weboldalakat látogat, hogyha póráz nélkül sétáltatja a kutyáját, vagy hogyha a kutyája túl sokat ugat. És hogyan büntetik a hatóságok ezeket a nagyon-nagyon-nagyon súlyos bűnöket? A kommunista Kína már 2019-ben azzal dicsekedett, hogy csak július hónapban 2,5 millió így módon lepontozott embernek nem engedték, hogy repülőjegyet vásárolhassanak, és 90 000 nem vehettek gyorsvonatjegyet.
我现在是已经被限制这个自由的出行了，就是订票啊，我们高铁和飞机都不行。我跟你演示一下，我们用这个 APP 来订票。现在是我们从重庆到西安，我们来订一张票，订一张过几天的票。And what does it say? 然后就显示那个出票失败，说我已经被法院依法限制高消费，限制乘坐 G 字头列车。És működhet akár az oltási igazolvány hasonló QR kóddal nyugaton, úgy, mint ez a kínai kreditrendszer. A Panda adatcég alapítója Nick Hudson szerint a kínai kormány már engedélyt is kért a WHO-tól egy globális vakcina útlevélrendszer működtetésére, azt pedig már korábbi videóimban megmutattam és bebizonyítottam, hogyan kapcsolódik Kína a WHO marxista vezetőihez, vagy a szintén marxista nyugati milliárdosokhoz, vagy akár Klaus Schwabhoz, az új világrend fő ideológusához. Nézzék, mit mond szó szerint Nick Hudson. I'm motivated here by fear for what is going to happen to our world, to the fabric of our society. I'm worried about the future of my children. China is petitioning the World Health Organization to appoint it to run a global immune passport program. Now, if that doesn't scare the living daylights out of you, I do not know what will. This kind of centralization, this kind of control, social credit systems, that's dystopia for you. Miközben nyugaton a baloldali erők marxista ideológiai, illetve üzleti alapon a színfalak mögött együttműködik Kínával, itthon mind a Fidesz, mind pedig a balliberális oldal aláveti magát, illetve Magyarországot Kína akaratának. Kína éppen most teszi adós rabszolgává a térségünket, Montenegró a napokban kért, de nem kapott segítséget az Európai Uniótól amiatt, mert már nem tudja fizetni a hiteleit Kínának. És ugyanez lesz a helyzet Magyarországon is. Kína mindenhol a térségünkben hasonló taktikát alkalmaz. Magának akar építtetni infrastruktúrát, de közben adósságrabszolgasságot is kialakít, ugyanezt történik a Belgrád-Budapest vasútvonallal itt Magyarországon is. S ha már Magyarország, tudják, hogy melyik cég gyártja ezeket az oltási igazolványokat, amelyeket ráadásul néhány hónap után újra ki kell nyomtatni, le kell gyártani, hiszen érvényességüket veszítik? Tudják, hogy kit fog gazdagítani az a rengeteg pénz, amelyet ismét az önök zsebéből fognak kihúzni? A kártyákat az ANI biztonsági nyomda NRT készíti, amelyet lehet, hogy nem is ANI-nak, hanem éppen AN-nek lehetne ejteni, hiszen az állami nyomda privatizációjával keletkezett. Ennek az óriás cégnek a tulajdonosa és elnöke Erdős Ákos. A balliberális kormány alatt számos állami megbízással kitömött Erdős Ákost és cégeit a Gyurcsány kormány alatt még támadta a Fidesz, ugyanis Erdős jó kapcsolatot ápolt Gyurcsányékkal, ő vásárolta meg a Perfect RT nevű céget is Gyurcsány Ferenctől. A Perfectet megvásároló cég, a Láng Holding később Gyurcsány miniszterelnöksége alatt a Nemzeti Tankönyvkiadót is megvette. Erdős egyébként nagyrészt az Amerikai Egyesült Államokban tartózkodik, és jó kapcsolatokat ápol az amerikai Deep State-hez, tehát az úgynevezett mély államhoz sorolt üzleti és politikai körökkel. Az életvitelszerűen Amerikában élő Erdős Ákos azonban Magyarországon nem csak a baloldallal van jóban, segített például Pintér Sándornak beindítani az őrzővédő cégét, miután leváltották az ORFK főkapitányi posztjáról. Az ANI-nak nem az oltási igazolványok az első állami megbízása az Orbán kormánytól, korábban is kapott már zsíros állami megrendeléseket a Fidesz kormányok idején, gyártott például nemzeti konzultációs íveket, nyert megbízást a MÁV-tól, a NAV-tól, a Magyar Postától is, sőt a 2018-as választás nyomtatványai is itt készültek. Mindezek után érthetővé válik, hogy miért nem támadja a balliberális oldal sem a Fideszt, hogyan ér össze már megint nem csak az üzleti körei által, hanem a járványkezelési módszerei által is a balliberális oldal a Fidesszel.